De ez azt így jó, így vedd veled és aztán más. Másik oldalra apu. Itt van a szeme is. Bárki más. Bárki más. Bárki más. És mindig veled. Ó, van egy szíve is. Mit van itt a szívünk? Szívjam. Labbat is, és egy ki van nyújtva neki. Várj már itt. Ja csipet odébb. Nézd. No, most látszódik a víznek. Egészbe. Ki van nyitva a szemünk is. A vége van? Mi? Jackie Chan. Ha. Magas lesz. Izéljem majd, hogy emeljük fel a fejét. Na, jó neki. No. Ez nem menő, most nem áll. Aha, jó. Öcsej. Becsisimé, ne, csárik. Ne, egy hetes. Ne. Öcsej. Milyen nevés vagy? Gyere. Jó, de felhúzta magad hát. Nézzék. Jó vagy? Hetes. Mondj, Na. milyen erős. Na, úgy veled. Vedd ne fújjon. No. Hagyja, lát, nézzük, hogy emeli a a fejét. Jó vagy? Maradtál nyomok itt a szembét. Ahogy emelkedsz. Mama is a szájába tette kezét, ma hányingerről teljesen benyomta a szájába a kezét. Na. Ne mozgass ma! Ez milyen szív? Úgy maradt, anyu. Izéljek ma. Elászik. Elfogad. Kezét vedd el onnan, szájába. Úgy, jó. Jó, hát most nézed magam. Úgy maradt. Szóljam, hogy a nyájját sektelőd, anyu. A járvivá. Aha. Elászik. Aha, elászik. Fél van ma. Nem, én is olyan sokáig ott tartottam rendesen így magamra izétem. Nem, büfögött. De ki tudja, mikor büfögött? Amikor ma ki tudja, hogy na, ma amikor nyakig van, akkor. Csak. Na. Anya. Látod, a múlt elején felvettem, mindjárt. Anyu, ma nem bírem, megint ma. Pihen egyúttal, megint emeli maga. Látod, ne. Anya. Ne, öcsej, ne. Hát, de ilyen erős. Ezt a videót nem terülem ki. Öcsej. Soha. Ne? Igen, anyám. Ne. Öcsej, mindez egy hónapos gyerekek. Ne, nézd meg. Nézd meg. Anyám. Nagyon kereste csicsit. Hasított. Majd hasított, de ma csicsit. Ma kezit annyi szopja. Vagy ma kezit szopja. Ma csicsi lesz.
Csicsiken van neki. De széles lába van. Ne terpet lába De lesz. tiéd. No. Olyan, terpet lába. Ti vagy. Ja, anya. Majd, a keresé. A keresi a csicsit. Jó. Jaj, anya, ő van vele a fejté. Mit átfordul? Azt szíjem ki, az eszít is. Azt szíjem ki. Az eszít is. Azt az okosát. Jó. Jaj, de nagyon szeretém! Most ha mi leállítom, akkor ő benne marad, eh? Ha, ott nem a. Benne? Noha, ne szép. Benne marad. Az egész, amennyit szedé. Ma hagyjad vagy a Na, hagyd menjél le. Hagyd menjél le. Jó. Díszi mindig van. Díszi. Annyira simok a sarpa. Jobban álmodol. Jaj, szia, kezit! Hát, jaj, becsapta öcsej. Jó, Az emelt egész fél. szökli. Ma jó van, ma emelt fél. Az ökli. Jó. Betűtti, megfúr. Dehogy fog. Az Hogy egész is ökli fog. takar. Jaj, ha Szofia kezit, az ökli, figyelj ma, figyelj ma. Hogy szíjem ki, a jó szádát, azt szíjem ki. Összevette. A szíja, az öklit, jó. Jaj, de szeretém. Szíjem ki ászott, neki ászott. Csepászok. Szopja. Na? Jó, aki kell abban is. Jó. Jó. Jaj, de szíja. Kapcsokkal öcsém. Jaj, de nagyon Még szeretém. egy nyala is. Jó, neki. Jó, ciciát. Jó, cici. Anyu, így nyugodtan van, a kezét kell az aljamban. Akkor nehéz anyu, de létsző, akkor társa kell tenni az átszíja. Kezíté. Jó, az megfordít. Dicsérő, ugye Lea, egy perc, Lea. Ne. Na, gyere. Öcsém, hogy felemeli a Hogy fejét? felemeli a fejét? Mondjad ma. Ne. Na.